Mikor kisrác voltam, A Mikulás álmodtam egy csodát. és a varázsdok. Mikulásnak segítettem vinni a puttonyát. Azt mondta, gyere hát közénk, gyere hát közénk, gyere hát közénk, jó kis csapat vár. Gyere hát közénk, gyere hát közénk, gyere hát közénk, jó kis csapat vár. Elszállt néhány jó év, 100 év is talán. Feladatom most a csomagolás, az élet így vidám. Azt mondom, gyere hát közénk, gyere hát közénk. Nem most vagyunk fölötte? Én is erre gondolok. A következő domb mögött kell lenni a falunak. Aha, ott van! A Mikulás